Most nyugodtan folytsatok be, most én 11 óráig itt még azért ezt így megköszöngetem, beliszogatok, úgyhogy... Csak csúszni fognak a hírek. De igen, hát csúszanak egy picit a hírek. Ja, és nagyon fontos, bocsánat, csak még egy 10 órakor mi itt vagyunk újra, egész nap itt vannak a hallgatók, jövünk vissza, és 10-től éjfélig itt azért egy komoly eszemiszom, dinom-dánom, ünneplés és búcsúzás lesz még hallható, úgyhogy jövünk 10 órakor, de reggel már nem. Csabi, a nevedetben mondod még milyen Baházi Csaba. Azon gondolom, hogy amikor így át szoktam venni a 10 órakor a stafétabotot, akkor ülünk itt 5-en, tehát a Majával együtt, meg ti 3-an. Most a fotósok, kamerások, meg hallgatók legalább 100-an vagyunk a stúdióban és a stúdió előtt, és arra gondolok, hogy ti most kimentek, és itt tök egyedül fogok továbbra is itt ülni. Már beülünk, Csabi. Hagyjunk itt egy fél üveg viszkit, közben a hallgatók csak elkezdtek tapsolni. Igen. Csak az viszkit hagyjátok itt, jó? Köszönöm. Jó, na gyerekek, hát hagyjuk itt a pár vízeni. hallgatók is megérdemelnek egy tapsot tőle. Meg, Ferikém, valamit, egy hatalmasat. De a hallgatóknak ez a taps mindenkinek szól. Tényleg, és nagyon-nagyon szépen köszönjük. Na, búcsúzunk akkor, és valahol valamikor reméljük, hogy ez a valahol valamikor minél előbb lesz. Köszönet a Komplet Rádió munkatársainak, akik itt állnak, és akik velünk együtt dolgoztak. Nem mindenkinek Rádió, Danubius, mindenkinek nagyon sok szerencsét és nagyon sok sikert kívánunk. Nem fogunk tudni mindenkitől egyenként elköszönni, de mindenki találja meg a helyét és a számítását. Mi ezt kívánjuk, ha a rádió megy tovább valamilyen formában úgy, ha nem, akkor máshol mindenkinek egy nagy kalappal. Sok-sok jó szakember dolgozik itt, azt gondolom, akik megérdemlik, hogy valamilyen formában tovább folytassák a dolgot. Úgyhogy ennyi, köszönjük szépen. Köszönjük a bizalmat, sziasztok! Reklám.